demokratikus erőt az egyik, nemzetek feletti és antidemokratikus erő a másik oldalon. Így áll a helyzet Magyarország polgártársak. Orosz megszállás és a kommunista diktatúra 40 évvel ezelőtt történt bevezetése óta tankok gurulnak be keletről. A magyar nemzetnek egyszer nyílt alkalma, csak egyszer volt elegendő ereje és bátorsága ahhoz, a nemzeti függetlenséget és a politikai szabadságot. És a sajtó egy része is arról ír, hogy a baloldal ünneplése méltatlan volt 1956 szellemiségéhez. Miközben a kormány méltóság teljesen emlékezett, az ellenzékről például azt írja az Origó, hogy a baloldal hisztériázott, rombolt és hergelni próbált. Volt olyan párt, amelyik vörös festékkel utolt a várban, de olyan baloldali... Kivel harcolunk? Akik megtámadnak bennünket. És kik azok? Például az Európai Unió. Bevándorlás jelenti a legnagyobb kihívást ma Európában, erről Varga Judit beszélt egy internetes videóban. Az Országgyűlés Európai Ügyek Bizottságának fideszes elnöke szerint a migráns... Nem tetszik a helyzet, hogy javul az életünk? Nem tetszik, hogy épül... Kell konstantékosan jogni. Jó van ez így. Gondolja, hogy ilyen terrorveszélybe ez túlzás? Nem azt gondolom, hogy túlzás, nem tudjuk, hogy volt, ezért érdeklődünk. Regisztráltunk, szalagot kaptunk, jövünk, hál' Istennek. A magyar dollárbaloldal, a Soros hálózat képviselői, illetve az európai mainstream baloldali liberális elit egy gyűlölet workshopot tart itt. A gyűlölet workshop tárgya, hogy az évek óta jól ismert a magyarokat és a lengyeleket, a szuverenista magyar kormányt és a szuverenista kormányt. Közbeszerzés a fontos, a sport üres lózunk. Szocializmus, szocializmus. Hát akkor is mi győzünk, hogyha csak önkor rúgunk. Szocializmus, szocializmus. A közbeszerzés a fontos, a sport üres lózunk. Szocializmus, szocializmus. Mert akkor is mi győzünk, hogyha csak önkor rúgunk. Kérdések a lelátóról. Adjon az Isten bűnhet a nyelven! Magyarország államformája! Szocializmus! Szocializmus! Szocializmus!